előző videóban szemügyre vettük a MacBookunkat, és most be fogok vágni a snittet az előző videóból. Ugye, aki ért a PC-khez, vagy PC-s, és esetleg most kíváncsiságban megnézett egy Mac-es videót, szóval ő neki már biztos feltűnt, és szemet szúrt az, hogy a MacBookokon nem éppen a legtöbb port van, tehát okozhat mondjuk problémát. Ezért máma hoztam nektek 3+1 hasznos kiegészítőt, amit mindenképpen használj a MacBookhoz, vagy jó, ha van nálad. Van rajta 2 darab Thunderbolt csatlakozó és egy MagSafe csatlakozó, meg egy jack csatlakozó, ezen keresztül képes kommunikálni a külvilággal. Az első, és érdekes egy kiegészítő, tulajdonképpen magától az iStyle-tól van, még a árcímke is rajta van, 43 000 forint, de nagyon megérős. Van egyébként olcsóbb is, plusz ugye az Apple-nek a hivatalos oldalán is tudtok vásárolni ilyen kiegészítőket, eredeti Apple-ös, de az iStyle-ét jobban preferálom, ugyanis amikor megvettem a MacBookot, már akkor szemeztem vele, és ennek is a Pro változatával, mert ugye nekem van projektorom, azért néha napján adnám, hogyha rá tudnám kötni mondjuk a MacBookomat. És azt a hubot csak így megfogod, szépen bedugod ide a MacBookodnak az oldalába, mind a 2 C csatlakozóba egyébként belemegy ilyenkor a csatlakozó, és gyakorlatilag alig zavar. Tehát majdnem olyan vastag, egy picivel vastagabb, mint maga a MacBook, de mivel 2 csatlakozóval itt belemegy a Thunderbolt csatlakozókba, gyakorlatilag tessék, kaptál egy Thunderboltot, még egy Thunderboltot, 2 darab USB 3-at, egy SD kártyaolvasót, továbbá itt a lényeg, van benne HDMI csatlakozó, úgyhogy ez egy tök hasznos kiegészítő. Ha van MacBookod, vagy gondolkozol MacBook vásárláson, mindenképpen szerezz be egy ilyet. A következő kiegészítő javasolt, de nem kötelező. Itt van az Apple Magic Mouse. Ez egy nagyon olcsó kiegészítő, gyakorlatilag olcsóbb volt, mint maga a hub. Tehát az Apple-nek szerintem az egyik legolcsóbb terméke a Magic Mouse. Automatikusan csatlakozik, nagyon-nagyon-nagyon, tényleg a másodpercek töredéke alatt csatlakozik MacBookunkhoz. Bemész a rendszerbeállításokba, egérbeállítások. És itt látod tulajdonképpen, amelyik beállításra ráviszed az egeret, megmutatja a konstrukciót. Például, ugye hát nincs görgető gombunk, hát hogyan is lehet vele görgetni? Hát nem onnan, hogy nem tudtad. És jöjjön a következő kiegészítő, ami egy audio eszköz. Ugye az AirPodsból is készül fejhallgató, de most ezt bevágom, hogy komolyan, ezt ki az, aki a fejére veszi, tehát aztán ugye ott vannak ezek a kis AirPodsok, amiket el szoktak hagyogatni az emberek, és vannak a Beats Audioból is fejhallgatók és fülhallgatók is széles választékban. Fontos tudni, hogy én nem szeretem a fülhallgatókat, sokkal diszkrétebb az, hogyha így fölteszel egy fejhallgatót a fejedre, és ezt legalább látják az emberek, és nem zavar evés közben. Majd a későbbiekben jobban ki lesz vesézve, minden esetre Bluetooth-on keresztül is, és jack csatlakozón keresztül is hozzá lehet kötni a MacBookunkhoz. De Bluetooth-on keresztül is, mondjuk jack csatlakozón keresztül nem értem az összefüggést a Beatsnél vagy az Apple-nél, hogy a jack csatlakozós módot én azért preferálnám, mert ha mondjuk lemerül a Bluetooth-os fejhallgató, akkor legalább jack csatlakozón keresztül tudod tovább használni a MacBookot, de ha jack csatlakozón keresztül hozzákötöd a MacBookodhoz mondjuk, ugyanúgy merül, mintha Bluetooth-on keresztül működne, szóval hogyha le van merülve KO-ra, akkor jack csatlakozóval sem tudod használni, úgyhogy mindig legyen feltöltve, de nem kell sűrűn töltögetni, 40 órát kibír egy töltéssel. És aztán jöjjön a plusz egy kiegészítő. I found this on the web for so I'll stay on a MacBook banking act like a league. Check it out. Köszönjük, Siri. Menjél aludni. Szóval, ugye említettem az előző videóban, hogy 256 GB-os a MacBookunknak a tárhelye. Ez nem mindenkinek lehet elég, mert nem mindenki tárol a felhőben. Egy ilyen Samsung SSD-t, ez egy 2 TB-os SSD, hogyha utazol, ezt vidd magaddal feltétlenül, mert ha utazol, akkor valóban
kevés lesz a 256 GB, mert ha mondjuk nyaralás közben mentegeted le a kamerádról a videófelvételeket vagy a fényképeket, nagyon hamar meg tud telni a 256 GB. Szóval, köszönöm, hogy velem tartottál. Tulajdonképpen ez a videó ennyi is lett volna. Ha tetszett, akkor lájkold, oszd meg, iratkozzál fel, kapcsold be a kis csengőt, hogyha jön a következő videó, akkor a YouTube, ha már működik normálisan, mert egyébként nem szokott, akkor minden esetben küldjön értesítést az új videókról. Még mit akartam elmondani? Valamit még el akartam mondani. Ja igen, szóval komment szekció. Komment szekcióban nyugodtan írjál, hogyha kérdésed van, vagy ha valamit esetleg nem jól mondtam, nyugodtan írd le oda. Továbbá szeretnék majd egy kérdez-felelek videót csinálni mostanában, ebbe így lehet all-in minden kérdés, tehát szakmával kapcsolatban, PC-kkel kapcsolatban. Tényleg kérdezhetek bármiről, tanfolyásról, mozdonyvezetői életről, bármiről, amiről csak szeretnétek, csak tényleg értelmes kérdéseket. Köszönöm. Szóval ez a videó ennyi is lett volna, találkozunk legközelebb, addig is, sziasztok!